A 10-es fajta csoport két legszebb fiatalját, a Greyhoundot és a Bárzolajt. Jó, még egyszer akkor mindenki foglalja el a helyét. Most megint egy szűkítés van, az ausztrál juhász kiválasztása került a szűkítésbe, a fekete törpe schnauzer került be a szűkítésbe. Az angol cocker spaniel került még be fináléba. A francia bulldogot látjuk mozgás közben. Végül a 10-es fajta csoport az agarak fajta csoportjának legszebbikét, egy show típusú greyhoundot látunk. Ezt azért kell megemlíteni, mert ezen a néven, hogy greyhound, két teljesen más funkcionalitással rendelkező fajtát ismerünk. A greyhound for show, ami a kiállítások legszebb kutya, és a for racing, a versenyekre tenyésztett greyhoundok, amik már 100 éve, 150 éve nincsenek közös ősük, nem tenyésztik egyben a fajtát, és mégis mind a kettőnek greyhound a törzskönyvi neve. Mi angol agárnak nevezzük őket. Most a bíró úr a nagyságrendben rendezi a kutyákat, egy közös körbefutást fog kérni, és kérem, hogy ne fukarkodjunk a tapsa, a legszebb fiatalokat látjuk, a jövő reménységei, akikből a jövőben világgyőztesek is születnek majd. Nagyon nehéz dolga van a bírónak, hiszen nagyon-nagyon szép kutyákat látunk. Harmadik helyen végzett az ausztrál juhász.